Akkor megnézi a fogaimat? Egy zöldséggyümölcsöstől jövünk, ott ugye nagyon sok hűtőszekrényre van szükség, nagyon sok áramot használnak. Nálatok mennyi az áramfogyasztás, és hát miért fontos, hogy mondjuk átálljatok napelemes rendszerre? Hát egy ekkora rendelő esetében tényleg nagyon sok az áramfogyasztás. 4 rendelő működik, meg egy sebészeti rendelő, sterilizálógépek, stb. Elég sok áramot fogyasztunk, ezért nagyon fontos tényleg az, hogy minél jobban tudjuk csökkenteni a ökolábnyomunkat, mondjuk így. Mikor döntötted el, és miért, hogy átálltok napelemekre? Ezt már régebben eldöntöttük jó pár évvel ezelőtt. Hál' Istennek most jött egy pályázati lehetőség, amit el is nyertünk ezzel, így egy 50%-os költségcsökkentést sikerült kialakítani a pályázattal nekünk a napelem felszerelésére. Mikor fogjátok beüzemelni a napelemeket? Hány panel lesz, mekkora teljesítmény? Tulajdonképpen 26 panelről van szó. Ennek az összévi teljesítmény az 10.600 kW. Összesen 8 kW-ot tudnak aktuálisan termelni. Ilyen-olyan véleményeket hallottál, pro és kontra? Hogy jó véleményeket hallottam. Mindenki azt mondta, hogy viszonylag gyorsan megtérül. Mi is azt kalkuláljuk, hogy körülbelül egy 3 éven belül a befektetett összeg meg is térül. Reméljük, hogy ez tényleg így lesz. Szóval tudnád másoknak is ajánlani? Vonzó most KKV-knak, kis- és középvállalkozásoknak szerinted részt venni ezekben a pályázatokban? Én úgy gondolom, hogy mindenképpen igen. Mi is 50%-ot nyertünk vele. Ha több napelemet tudnánk fölrakni, több összeget nyertünk volna a pályázattal is. Így mi ezzel a mennyiségű napelemmel a feléig tudtunk pályázni, illetve annyi a vissza nem térítendő összeg 50% befektetéssel szerintem bőségesen megéri. Legalábbis az előzetes számításaink alapján.